Most pedig egy nagyon érdekes ember szeretnék önöknek bemutatni. Rick Prattnél éjjel-nappal megállás nélkül zajlott a buli egészen addig, amíg egyik este egy idegen véget nem vetett az egésznek. Rick életét nem feltétlenül a jópolgári viselkedés jellemezte, hírnevét is sokkal inkább a rendőrség ügyeinek köszönhette. 10 éves korában ismerkedett meg a droggal, és 14 éves korára már első börtönbüntetésén is túl volt. 30 éves korára nem kevesebb, mint 30-szor tartóztatták le. A fűvel kezdtem az egészet, és a családtagok különböző alkoholos italait iszogattam sutyiban. Cigarettához hasonlóképpen jutottam, majd jött az anyag, kokain, amfetamin, speed és ezekhez hasonlók. Rick 21 éves korában megismerte Ambert, aki már nélküle is buliról bulira élte az életét, szerette az alkoholt és a marihuánát. Rick vezette be őt a keményebb drogok világába, melyet követően a helyzet egyre csak romlott. Teljesen a kábítószer rabjaivá váltunk, keményen drogoztunk, de még keményebben ittunk, vitáztunk, veszekedtünk, és motelszobákban laktunk. Nálunk mindig parti volt. Nem volt olyan napszak, amikor ne lett volna a házunkban legalább 5-6 férfi a biliárdasztal mellett, sörrel a kezében. Éjjel-nappal ez ment. Füveztek, kokaint szívtak. Folyamatos volt a káosz. A káosz pedig csak növekedett azzal, hogy Rick elkezdte terjeszteni a drogot saját otthonából, nem sok idő kellett ahhoz, hogy lebukjanak. Ágyban voltunk, mikor csőre töltött fegyverekkel és elemlámpákkal törtek ránk. A földre fektettek bennünket. Ricket 9-szeres, Ambert 8-szoros bűncselekménnyel vádolták. Rickre büntetett előélete következtében 27 év várt a rács mögött. Ezt követően egészen váratlanul a vád ügyésze a büntetés enyhítése érdekében olyan ajánlatot tett, melyet Rick nem tudott visszautasítani. Az ügyésztől azt az ajánlatot kaptam, hogy ha elismerem, hogy bűnös vagyok marihuána terjesztésében, akkor az összes többi vádat ejtik ellenem, és a 27 évet lecsökkentik 3 évre, amiből 1-et börtönben kell letöltenem. Rick elfogadta az ajánlatot, ami azt is magában foglalta, hogy az ember elleni vádakat is ejtik. Rick összeomlott, mikor eljött az ideje, hogy börtönbe vonuljon. A testvérem kezei közé estem, és sírtam, mennyire bűnös vagyok, és hogy ezt nem tudom lemosni magamról. Uram, segíts! Erre ő azt mondta, nem nekem kell, majd Jézus megteszi. A börtön első néhány napja rendkívül nehéz volt Rick számára, mivel keményen küzdött a kábítószerekről való leszokással, a harmadik nap azonban megkönnyebbült. Aznap látogatott a börtönbe egy evangélista. Első kérdése persze az volt, akar-e valaki hallani Jézusról? Gondoltam magamban, hát már annyi mindent kipróbáltam, de minden cserben hagyott. Miért is ne tennék egy próbát Jézussal? Tehát oda mentem a rácsokhoz, és azt válaszoltam, igen, hallani akarok Jézusról. Emlékszem, hogy odajött. Nagyon látszott rajta, hogy a szívében éhezik, hogy halljon egy másfajta életről. Beszélgettünk, és megosztotta velem életének számos momentumát, küzdelmeit, próbáit, problémáit. Akkor arról kezdett beszélni nekem, Jézus mennyire szeret engem, és hogy az Atya elküldte az ő fiát azért, hogy meghalljon értem. Ekkor elgondolkodtam, és rájöttem, hogy ezt hallottam már azelőtt, és soha nem jelentett semmit. Ezt követően kezembe nyomott egy Bibliát, és megkérdezte, el szeretném-e mondani a megtérés imáját, amivel Jézust befogadhatom a szívembe. Igent mondtam. Rick megbocsátásért imádkozott, és elfogadta Jézust urának és megváltójának. Azon az estén Ricknek napok óta először sikerült aludnia. Bibliával a mellkasomon aludtam el. Az Úr szólt hozzám, nevemen szólított. Azt mondta, hogy az evangélium hirdetésére hívott el. Attól a pillanattól fogva teljesen megváltoztam. Másnap, amikor Amber látogatóba jött, Rick elmesélte neki a történteket. Amber is jó hírekkel érkezett. Azt mondta, hogy az előző este átadta a szívét Jézusnak, és azt a kijelentést kapta, hogy hirdetni fogom az evangéliumot. Teljesen elképettem.
Annyira izgalmas volt. Nagyon feldobott, hogy végre valami pozitív közös dolog is volt az életünkben. Egy olyan állapot, amit azelőtt soha nem tapasztaltunk, mindketten nagyon fel voltunk dobodva, ugyanattól a dologtól, amit végre nem a káros szenvedélyek okoztak. Rick a börtön mellett töltendő idő hátralevő részét arra használta fel, hogy társaival megossza a megváltás üzenetét. Elhatározta, hogy régi cselekedeteihez nem tér vissza többé. Attól kezdve nem fordultam vissza többé. Semmi vágy nem volt bennem a régi életstílusomat illetően. Rick nem tért vissza a régi életéhez, visszatért viszont a börtönbe. Igaz, most csak látogatóba a börtönszolgálat résztvevőjeként. Rick egy valódi példája és bizonysága. Igen, bizonysága Isten erejének. Ma Rick egy dél-indiánai gyülekezet pásztora. Emberrel együtt folyamatosan azon vannak, hogy az embereknek egy jó és új utat tudjanak mutatni. Az ő neve Jézus Krisztus. Amikor már elege van abból, hogy elege van, legyen bárhol is, essen a térdére és kiáltson Jézushoz, hogy szüksége van rá az ön életében. I need you in my life. Jézus Krisztus annyira szereti önt, hogyha ön lenne az egyedüli ember a földön, akkor is meghalt volna önért. Éppen ma olvastam a Bibliában azt a részt, amikor Jézus mondja, hogy örvendezés van Isten angyalainak színe előtt egy bűnös megtérésén. Amikor egy ember megtér, úgy mint Rick, nagy öröm van a mennyben. Örvendeznek az angyalok. És a kérdés az, hogy önnel mi a helyzet? Az angyalok már arra várnak, hogy térjen haza az atyai házhoz. Kérik, hogy fogadja el Isten szeretetét. Arra várnak, hogy gondját viselhesse. Nem kell prédikátornak lennie, vagy hasonló egyházi szolgálatba beállnia. Nem feltétlenül ez az elhívása Istentől. Viszont hívja önt magához, hogy bekerüljön a családjába. Jézus önért halt meg. Önért támad fel, és önért fog visszajönni. Ha tehát egyedül ön élne a földön, mindezt akkor is megtette volna. Ön annyira drága a szemében. Kérem, hogy ne dobja el magától ezt a lehetőséget. Ha szeretné megtapasztalni az Úr örömét, békességét, üdvösséget nyerni, és megismerni azt a szeretetet, amely minden értelmet felülhalad, akkor kérem, hogy tegyen meg valamit. Mondjon el egy szívből jövő imát. Gondolja végig, hogy mennyibe került, és értse meg, hogy az Úr önt szeretné, és kimondhatatlan örömöt és dicsőséget fog adni. Isten meg akarja áldani az életét. Ezért most arra kérem, hogy ebben a pillanatban álljon meg, hajtsa le a fejét, bárhol is van, ne menjen sehová, ha szeretné ezt az áldást. És kérem, hogy mondja el velem ezt az imát. Jézus, igen, imádkozzunk. Jézus, te ismersz engem, és minden tettemről tudsz. Én megvallom, Uram, hogy te vagy a mindenható Isten. Hiszem, hogy meghaltál értem, és feltámadtál, és most elfogadlak téged megváltómnak és Uramnak. És Jézus, ebben a pillanatban megnyitom a szívem ajtaját előtted. Kérlek, költözz a szívembe, Úr Jézus, és élj bennem. Én érted fogok élni, és téged foglak szolgálni életem minden napján. Köszönöm, Uram, hogy meghallgattad az imámat, és köszönöm, hogy a szívembe költöztél. Ha most imádkozott, ez a legfontosabb ima, amit valaha elmondott, és az angyalok most valóban ön miatt örvendeznek a mennyben. Mennyei Atyám, imádkozom azokért, akik most elmondták az imát, szálljon rájuk a Szent Szellem kenete, és érintse meg őket a Jézus nevében. Ámen.